Donyeck és az erőmű kérdése is napirenden a genfi egyeztetéseken. Lengyelország jóvátételt követel Oroszországtól. Újraindultak az amerikai-iráni nukleáris tárgyalások. Üdvözlöm a kedves hallgatókat az Ultrahang hírek csatornáján. Február 17-e van kedd. A mikrofonnál Kocáver Sándor, a szerkesztő Fábián György nevében tisztelettel köszöntök mindenkit. Már is kezdem a legfrissebb hírek ismertetését, de előtte arra kérem önöket, hogyha még nem tették meg, iratkozzanak fel az Ultrahang csatornáira. Ne felejtsenek el nyomni egy lájkot erre a videóra, és egy megosztással is segítsék a munkánkat. Köszönjük szépen, most pedig kezdjünk! Genfben újabb kétnapos tárgyalási forduló kezdődött az ukrajnai háború rendezéséről amerikai közvetítéssel. Az NBC News szerint ezúttal a fő kérdés már nem általános biztonsági téma, hanem kifejezetten a területek sorsa. A találkozót megelőzően két fordulót tartottak Abu Dhabiban, amelyeket mindkét fél konstruktívnak nevezett, áttörés azonban nem született. Az amerikai elnök Donald Trump az Air Force One fedélzetén arról beszélt, hogy Ukrajnának gyorsan tárgyalóasztalhoz kell ülnie, mert szerinte most kínálkozik valódi esély a megállapodásra. A Belta beszámolója szerint Washington célja elsősorban a felek közelítése, Marco Rubio külügyminiszter pedig hangsúlyozta, hogy az Egyesült Államok nem akar rákényszeríteni senkire egy megállapodást, csak segíteni kíván annak elérésében. Hozzátette, sem az ENSZ, sem az európai országok nem tudták eddig tárgyalóasztalhoz ültetni a feleket. Kijev ugyanakkor egészen más hangsúlyokat emel ki. A Belta szerint Volodymyr Zelenszky Münchenben kijelentette, előbb biztonsági garanciákra van szükség, és csak utána lehet szó béke megállapodásról. Ellenzi a donbassi csapatkivonást, és azt mondta, inkább nem köt egyezséget, mint hogy rossz békét fogadjon el. Az ukrán vezető szerint Washington gyakran egyoldalú ukrán területi engedményekről beszél, miközben Oroszországra nem nehezedik ugyanekkora nyomás. Az NBC News ehhez hozzáteszi, Zelenszky arra kérte szövetségeseit, hogy fokozzák a szankciókat és növeljék a fegyverszállításokat, hogy valódi igazságos béke születhessen. Moszkva a tárgyalásokra konkrét iránymutatásokkal érkezett. A TASZ szerint a delegáció az Anchorage-ben kialakított orosz-amerikai megértések keretei között dolgozik. A Kreml szóvivője Dmitri Peszkov szerint szélesebb kérdéskört tárgyalnak, beleértve a területeket és az elsődleges konfliktusok okait. Oroszország azt követeli, hogy Ukrajna mondjon le a Donyeck megye fennmaradó részéről is, amit Kijev határozottan elutasít. A delegációkat magas rangú szereplők vezetik. Az orosz küldöttséget Vladimir Putyin elnök tanácsadója Vladimir Megyinszky irányítja, mellette részt vesz Igor Kosztyukov katonai hírszerzési vezető, valamint külön gazdasági munkacsoportban Kirill Dmitrijev. Az ukrán tárgyalókat Rustem Umerov vezeti, jelen van Kirilo Budanov és Szerhij Kiszlica is. Az amerikai oldalt Steve Witkoff és Jared Kushner képviseli. A tárgyalások légkörét rontotta, hogy az NBC News beszámolója szerint Oroszország a megbeszélések előtt éjszaka légi csapásokat hajtott végre Ukrajna több térségében, Odesszában pedig súlyosan megsérült az energiahálózat, tízezrek maradtak fűtés és víz nélkül. Közben közeleg a háború 4. évfordulója. A konfliktus tízezrek életét követelte, milliók hagyták el otthonukat, és az ország jelentős része romokban áll. A felek álláspontja továbbra is messze van egymástól. Az NBC News szerint vita van a zaporizsai atomerőmű ellenőrzéséről és a nyugati csapatok esetleges háború utáni szerepéről is. Zelenszky úgy fogalmazott, néha olyan, mintha a tárgyaló felek teljesen különböző dolgokról beszélnének. Az orosz külügyminiszter helyettes Szergej Ryabkov pedig arra figyelmeztetett, tartós megállapodás csak akkor születhet, ha a konfliktus alapvető okait rendezik. A genfi fordulót minden oldal fontosnak nevezi, de áttörést egyelőre egyik fél sem ígér. A tárgyalások középpontjában immár nyíltan a határok jövője áll, és ettől függ, hogy valódi békefolyamat indul-e, vagy a háború újabb évei következnek. A Financial Times értesülései szerint Lengyelország jogi lépéseket készít elő Oroszországgal szemben, és jóvátételt kíván követelni a szovjet uralom következményei miatt. A Vajenna jegyela összefoglalója alapján a varsói kormány széles körű vizsgálatot indított Donald Tusk miniszterelnök utasítására, amelynek célja az orosz történelmi felelősség feltárása. A kutatást vezető intézet igazgatója Bartosz Gondek megerősítette, hogy a munka folyamatban van, és a vizsgálat a tervek szerint még a náci bűnökről korábban készült kutatásoknál is szélesebb körű lesz.
A Gazetaro arról ír, hogy a vizsgálat nem csak a második világháború időszakát, hanem a hidegháború több mint 4 évtizedét is érinteni. A lengyel kormány szakértői már megkezdték az úgynevezett keleti jelentés előkészítését, és a túlélők tanúvallomásainak gyűjtése a végső szakaszban jár. A lap szerint a folyamatot nehezíti a korlátozott hozzáférés az orosz levéltárakhoz, illetve az, hogy számos dokumentum megsemmisült vagy torzult. A vita nem új keletű Lengyelországban. A Financial Times felidézi, hogy Varsó 2022 őszén Németországtól is jóvátételt követelt a második világháborús károkért, mintegy 6,2 billió zlotyi, akkori árfolyamon körülbelül 1,3 billió dollár értékben. Berlin azonban többször közölte, hogy az ügyet lezártnak tekinti, mert álláspontja szerint a kifizetések megtörténtek, és nincs ok az 1953-as lengyel lemondás újranyitására. A Gazetaro szerint Lengyelországon belül politikai vita bontakozik ki a kezdeményezés körül. Arkadiusz Mularczyk európai parlamenti képviselő, aki korábban a német jóvátételi követeléseket koordinálta, úgy véli, hogy az Oroszországgal szembeni igények felvetése részben eltereli a figyelmet a Berlinnel folytatott tárgyalások eredménytelenségéről. Ezzel szemben Pavel Mackiewicz történész szerint a lépés külpolitikai és belpolitikai célt is szolgál, és a kormány így kívánja bizonyítani a választóknak, hogy a nemzeti érdekvédelme nem kizárólag a jobboldal témája. Közben a lengyel elnök Karol Nawrocki továbbra is Németországtól követel kártérítést, és január végén ismét kijelentette, hogy Berlin nem fizette meg a második világháborús károk árát. A Gazetaro szerint ez is jelzi, hogy Varsó több irányban is napirenden tartja a jóvátétel kérdését. Moszkva határozottan elutasítja a kezdeményezést. A Gazetaro beszámolója szerint Leonid Kalasnyikov, az orosz parlament fákügyi bizottságának vezetője kijelentette, Oroszország nem kíván tárgyalni ilyen követelésekről, és Varsó az európai orosz ellenes hangulatot próbálja saját céljaira felhasználni. Az orosz külügy korábban már politikai fantáziának nevezte a hasonló javaslatokat. A Gazetaro felidézi, hogy 2022-ben Andrzej Duda akkori lengyel elnök is felvetette a kártérítés lehetőségét Moszkvával szemben a második világháború miatt. Orosz elemzők akkor azt hangsúlyozták, hogy az ilyen kezdeményezések összefüggenek az ukrajnai háborúval és az orosz vagyon befagyasztásáról szóló nemzetközi vitákkal. Lengyelország tehát párhuzamosan tartja napirenden a történelmi jóvátétel kérdését Németországgal és Oroszországgal szemben is, miközben Moszkva már előre jelezte, sem jogi, sem politikai egyeztetésre nem lát alapot. A Financial Times szerint a most induló vizsgálat hosszú távú projekt lesz, így a tényleges peres lépések időpontja egyelőre bizonytalan. Genfben újraindultak az amerikai-iráni nukleáris tárgyalások, miközben a térségben egyszerre jelenik meg a diplomácia és a katonai nyomás. A Reuters beszámolója szerint a felek közvetett egyeztetést folytatnak Omán közvetítésével, az amerikai oldalon Steve Witkoff és Jared Kushner, az iráni oldalon Abbas Araghchi külügyminiszter részvételével. Donald Trump az Air Force One fedélzetén újságíróknak arról beszélt, hogy szerinte Teherán meg akar állapodni, mert nem akarja a megállapodás elmaradásának következményeit. A tárgyalások árnyékában Washington jelentős katonai erőt vont össze a térségben. A Reuters amerikai tisztviselőkre hivatkozva arról ír, hogy a hadsereg több hetes hadművelet lehetőségére készül, ha az elnök támadás mellett döntene. Irán ezzel párhuzamosan hadgyakorlatot indított a Hormuzi szorosban, vagyis a világ egyik legfontosabb olajszállítási útvonalán. A piacok azonnal reagáltak. A Brent olajára csökkent, mert a befektetők mérlegelni kezdték az ellátási kockázatokat. A jelenlegi helyzet előzménye, hogy tavaly nyáron Izrael légicsapásokat hajtott végre Irán ellen, majd amerikai B-2-es bombázók nukleáris létesítményeket támadtak. Teherán azóta azt állítja, felfüggesztette az urándusítás egy részét. Washington és Izrael továbbra is attól tart, hogy Irán atomfegyver megszerzésére törekszik, míg Teherán következetesen békés programról beszél. Az iráni fél hangsúlyosan a szankciók feloldását tekinti kulcskérdésnek. A Reutersnek nyilatkozó iráni tisztviselő szerint a tárgyalások sikere attól függ, hogy az Egyesült Államok elkerüli a nem reális követeléseket. Washington viszont ki akarja terjeszteni az egyeztetést a rakétaprogramra is, amit Irán kategorikusan elutasít és csak a nukleáris korlátozásokról hajlandó beszélni. Az iráni állami ARNA hírügynökség közlése szerint Teherán teljes körű delegációval érkezett Genfbe. Politikai, jogi, gazdasági és technikai szakértők is jelen vannak, hogy gyors megállapodást lehessen kötni.
A külügyi szóvivő úgy fogalmazott, Iránnak nem érdeke a tárgyalások elhúzása, mert a lakosságot sújtó szankciók mielőbbi feloldását akarja elérni. Hozzátette, az ország a nukleáris atomsorompó szerződés tagjaként ragaszkodik a békés atomenergia használat jogához, és az urándusítást is ebbe a kategóriába sorolja. Az ARNA szerint Teherán mély bizalmatlansággal érkezett a tárgyalásokra, mivel korábban megfogalmazások szerint az Egyesült Államok és Izrael támadta meg a nukleáris létesítményeket. Az iráni álláspont szerint a katonai lépések helyrehozhatatlan károkat okoztak a diplomáciai folyamatnak, ugyanakkor most mégis eredményorientált megközelítést akarnak követni. Közben a geopolitikai háttér is változott. A Reuters felidézi, hogy Irán az utóbbi időszakban belső tiltakozásokkal és gazdasági nehézségekkel küzdött, amelyeket részben az olajbevételeket korlátozó szankciók okoztak. Marco Rubio amerikai külügyminiszter Budapesten úgy fogalmazott, nehéz lesz megállapodást kötni Iránnal, de Washington kész megpróbálni. A genfi egyeztetések tehát egyszerre zajlanak diplomáciai remények és katonai fenyegetések között. Az egyik oldalon gyors alkú és szankciók enyhítése, a másikon katonai előkészület és regionális erődemonstrációk láthatók. A következő napokban az derülhet ki, hogy a felek képesek-e a nukleáris kérdésnél maradni, vagy a tárgyalások ismét beleütköznek a kölcsönös bizalmatlanságba és a bővülő követelésekbe. Önök az Ultrahang hír összefoglalóját hallották. Amennyiben tetszett, akkor arra kérjük Önöket, hogy iratkozzanak fel a csatornáinkra, nyomjanak egy lájkot erre a videóra, és írják meg kommentben a véleményüket. Köszönjük!